Sziasztok! Ma folytatjuk azt a újfajta kíváncsiskodást, hogy milyen gyors kérdést, hogy mi lesz ebből, és ma nem a lapoktól gondoltam a témát, hanem ami témám van, amit kigondoltam, az az, hogy összevesztünk, mi lesz ebből, lesz-e vajon folytatás. Szóval erre kérünk választ, és a szokásos, vagy hát az újabban szokásos módon. Tehát az első lap megmutatja, hogy mi van most, miután összevesztünk, aztán, ahogy én gondolom, vagy már mint hogy te, mint kérdező, ahogy te gondolod. És akkor mi van valójában a háttérben, milyen akadályok vannak most, mit kellene megugorni, mit kellene helyrehozni, és akkor hogyan alakul utána a dolog, és hogyan alakul, hogyha hagyod az egészet, és nem mész utána, akkor jó? Tehát akkor az első lap az, hogy összevesztünk, és mi van most. Ez a cím. És mi van valójában? Ami feltétlenül más, mint amit te gondolsz. És mi az akadály, vagy mi az, ami megoldandó feladat ebben a szituációban most, ahhoz, hogy tovább haladjanak a dolgok, vagy valamilyen irányba, és hogyha ezt megoldod, akkor hogyan alakul, és hogyan alakul, ha nem oldod meg, nem akarod, nem tudod, akadályoznak. Na, lássuk akkor, mi a helyzet azzal. Összevesztünk. A halál. Tehát vége. Ez a jelenlegi szituáció. Én ehhez nem is tudok hozzátenni. Szóval annyira nagyon találóak a lapok, és akkor megnézzük, hogy mi van mögötte. Tehát, hogy azt hiszük, hogy most itt a vége, de a didalda a szekér van mögötte. Tehát nem biztos, hogy ez tulajdonképpen ez a végét jelenti, hanem nagyon is lehetséges, hogy ez egy átalakulást jelent. Mert a diadalszekér az éppen azt jelenti, hogy induló félben vagyunk valahova. Hogy hova, azt még nem tudjuk, de a halállal azt jelenti, hogy ez egy nagyon-nagyon nagy változás. Mondhatjuk úgy is, hogy egy homlokegyenest mást, tehát egy 180 fokkal eltérő irányú változást mutat, mint amilyen irányba eddig haladtunk. De a diadalszekérrel azt sugallják, hogy jó az irány, tehát amerre most nézelődünk, amerre most indulunk, vagy amerre haladnak a dolgok, az jó. Na de, hát azért azt kérdeztük, hogy mi az, amit le kell győzni, amivel meg kell küzdenünk, a vágy. Milyen? Hát ezt, ha így most ki akartam volna találni, akkor sem tudtam volna jobban kitalálni. Az akadálya a vágy, hogy jó irányba haladjanak a dolgok. És akkor itt meg is állnék, mert hogy vannak kapcsolatok, amelyek ugye nem véletlenül jönnek létre, egyik sem szerintem, de amikor megszakadnak, amikor vége lesz, akkor annak bizony oka van. Túl azon, hogy mi a felszínen látszódó ok, hogy most ki hogy viselkedett, van annak mindig van mögötte mélyebb tartalom, mindig van, amit meg kellene látni, nem a másikban, saját magunkban. Amikor így jön egy kapcsolat, akkor azok azért jönnek, mert a kapcsolatban résztvevők egymásnak megmutatják azt, amit a másiknak éppen látnia kellene. És ez pont az a személy tudja neki megmutatni. Mondok erre egy példát, tehát jön egy kapcsolata az életedbe, és hirtelen haragú. Nagyon kedves, aranyos, bájos a hétköznapi életben, és egyszer csak valamilyen oknál fogva
kirobban, és teljesen másképp viselkedik, mint ahogy azt előtte megszoktad. És ez nagyon zavar, és nem is érted, hogy miért történik így, amikor egyébként nem ezt szokta mutatni. És úgy tűnik, hogy ilyenkor, hogy a másiknak a dolgával kezdünk foglalkozni, hogy most ő vele mi van, hogy miért csinálja, pedig ő valójában azt mutatja meg, amit mi magunkból nem veszünk észre. Ilyenkor célszerű megnézni, hogy mi szoktunk-e így viselkedni, vajon? Nem lehetséges, hogy tényleg ő csak azt mutatja meg, amit mi csinálunk, csak nem vesszük észre magunkon? Mert hogy ez a kapcsolat érkezésének a valódi oka. És aztán miután ezt megtettük, vagy nem, de lényeg az, hogy lejár ennek a kapcsolatnak az ideje, mert az a személy, akinek ez volt a dolga, hogy megmutasson egy saját tulajdonságunkat, vagy saját megoldandó feladatunkat, akkor egy idő után ő elmegy. Vagy végleg, vagy egy időre, azért, hogy mi ezen dolgozzunk. Igen ám, de ha mi közben szerelmesek leszünk, akkor ez a szakítás, vagy ez a kapcsolat megszűnése, hát ez nem olyan, hogy bezártuk a szekrény ajtót, és akkor vége van, hanem ott marad bennünk a vágy. És ezt mutatják ezek a lapok. És ami ezt a csodás átalakulást akadályozhatja, az pontosan ez a bennünk megmaradt vágy. Mert nem akarunk beletörődni abba, hogy vége egy kapcsolatnak, nem akarunk beletörődni abba, hogy esetleg velünk úgy bántak, ahogy, mert mi megengedtük, ugye ezt sem akarjuk elismerni, hogy mi engedtük meg, hogy úgy bánjanak velünk, de mégis ott van bennünk a vágy, hogy újra megkapjuk annak a másik személynek a szép oldalát. Nem azt, amiért szakítottunk, hanem a szépet. És ilyenkor nagyon gyakran van az, hogy csak a szépre emlékszünk, és nem arra, hogy mit csinált valójában, hogy milyen tükröt tartott, hogy mit kellene abból megtanulnunk, vagy felismernünk, és hajt a vágy bennünket, hogy vissza akarom azt kapni. Erre mondjuk azt, hogy mert szeretem. Ez sok esetben így is van, sok esetben viszont az elmének a ragaszkodása. Ez a szeretem, ez megint egy másik mise, másik gondolat, amin érdemes elgondolkodni, hogy valóban, vagy csak az elmémmel, vagy csak a hiány, a magány az, aki ragaszkodása, ami miatt ragaszkodom ehhez a kapcsolathoz, vagy egy tényleges, mély, tiszta, őszinte szeretet fűz hozzá, és ha a fejem tetején táncolna, akkor is szeretném, például, tehát akkor van ez a tiszta, őszinte szeretet, az én gondolatom szerint, de minden esetre van bennünk egy vágy, hogy vissza akarjuk kapni. Na és itt azt mutatják a lapok, hogy ez a vágy, az időnként, idő előtt pontosabban, idő előtti cselekvésre serkent bennünket, vagy a másik szemét azzal, hogy mi mondjuk csinálunk valamit, hogy ráírunk, telefonálunk. Nem hagyjuk meg azt az időt, hogy kiforja magát a dolgok. Nem hagyjuk meg a másik személynek azt az időt, hogy hiányozzon egyik a másiknak. Nem hagyjuk meg azt az időt ettől a vágytól vezérelve, hogy végig gondolja mind a két fél azt, hogy mi történt. Lehet, hogy az egyiknek gyorsabban megy, de a másiknak nem. És akkor itt, ha aki a gyorsabb gondolkodású, ő ugyan átgondolta, de abban már nem gondol bele, hogy a másik viszont lassabb, és azt ki kellene várnia. És akkor itt a vágynak engedve olyan lépéseket tehet, ami aztán ezt a
gyönyörű szép átalakulást, ez a nagy ígérettel rendelkező átalakulást akár meg is akadályozhatja. De miután most ezt így elmondom, hogy azért ez itt akadály lehet, akkor képes lehetsz arra, hogy visszafogd magad, hogy megfékezd a vágyaidat, és magadba merüljél el, és akkor megnézzük, hogy mi lesz akkor a jövőben az eredmény, ha ez sikerül megtenni. Hát kijött a Kejhek ötöse, a csalódás lapja. Megnézzük, hogy mi a másik. A korongok királynője. Igen, az egyik esetben, és itt most én úgy gondolnám, hogy lehet egyik esetben az a választás, hogy csalódsz, hogyha túlságosan engedsz a vágyaidnak, és a vágyaid szerint cselekszel, akkor a csalódás vár rád. Ha viszont megfékezed azt a csalódást, azt a vágyakozást, akkor lehetséges, hogy te kezded uralni az életed, illetve az is lehet, hogy a kettőtök életét. De erre nem szóval a korongok királynője nem biztos, hogy arra utal, hogy a kettőtök életét, hanem a te saját kis birodalmadban tudsz uralni dolgokat, a te saját kis birodalmadban fogod uralni mind az életed, mind az anyagi, mind az érzelmi síkon, és erről beszélnek itt a lapok. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon is találó ez ahogyan most itt a válaszok érkeztek, mert ha így cselekszel, ha úgy, a lényeg az, hogy ha a vágyadnak engedsz, akkor a csalódás felé viszel, és pedig megtagadod, vagy hát úgy értve, hogy hagyod kiforni a dolgokat, és magaddal foglalkozol közben, és a vágyaidat egy kicsit háttérbe szorítod. Nem kell sokáig, csak ameddig objektíven rátekintesz a saját életedre, és akkor itt megint arról beszélek, hogy a sajátodra. És egyáltalán nem számít, hogy a másik személy mit csinál, te magaddal törődj, és itt van a lényeg. De a másik személy azt csinál, amit ő képes. És nem biztos, hogy a korongok királynője, az pont azzal a személlyel lesz majd korongok királynője, akivel itt most megszűnt, vagy szünetel a kapcsolat. És tulajdonképpen, ha őszinte akarsz magadhoz lenni, akkor neked teljesen mindegy, hogy kivel leszel boldog, mert te csak boldog akarsz lenni. Azt hiszed, hogy éppen az a személy hozza el számodra a boldogságot, de az tényleg csak az agyunknak a irányítása, vagy az agyunknak a projektálása, hogy ő az, aki meg tud vagy boldogá tud bennünket tenni. Valójában nem egy személyhez kötjük mi a boldogságunkat, csak mivel ő volt az, aki szép dolgokat mutatott nekünk, ezért azt hisszük, hogy más nem tud szépet adni számunkra, pedig lehetséges, hogy egy személynek csak annyi volt a feladata, hogy megmutassa, hogy bizony mi is képesek vagyunk a boldogságra, és nekünk is jár a boldogság. És itt ez a tanulság is lehet belőle. Hát én remélem, hogy ezek alapján te a magad tanulságát ebből le tudod vonni, mert nagyon sok mindenről szó volt, és nagyon sok mindent átadtam. Köszönöm, hogy itt voltál, és meghallgattad. Köszönöm, hogyha lájkolsz és feliratkozol, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!